Megbízott az egyházi vagyonkezelőben, ezért nem is ellenőrizte munkáját a volt pécsi püspök. Mayer Mihály a bíróságon azt mondta, nem tudott az egyházmegyénél folyó konkrét gazdálkodási folyamatokról. Ez szerinte nem is az ő dolga. Az egyházmegye volt vagyonkezelője egyébként 700 milliós kárt okozott az egyházmegyének. Hűtlenkezelés, adócsalás ellene a vád. Hűtlenkezelés, adócsalás, jogosulatlan gazdasági előny megszerzése, ezekkel vádolják a pécsi egyházmegye volt vagyonkezelőjét, V. Gyulát. Ebben az ügyben idézték be tanúként a volt püspököt. Mayer Mihály azt mondta, alkalmasnak tartotta V. Gyulát az egyházi vagyonkezelésére. Ahogyan a kivitelezőkkel tárgyalt, ahol a bankkal tárgyalt, ahogyan ugye a különböző a fordulat utáni kihívásokat megoldotta, erre alapozta. Ezért nevezte ki a lelkészt gazdasági vezetőnek. Bízott a férfiban, nem szólt bele a döntéseibe, nem is tud konkrétumokat az egyházmegye gazdálkodásáról. Nekem annyi volt, mint püspöknek, hogy kiosztottam, de a konkrét dolgok azok, amit közöltek, az megvolt, és amit tudomásul vettem, és de azt, hogy mindenről nekem tudni kell, én megbíztam a gazdasági hivatalban és a gazdasági vezetésben. Nem ellenőrizte a volt vagyonkezelőt. A püspök szerint jól mentek a dolgok, templomokat építettek, újítottak fel. Ezért nem gondolt arra, hogy vizsgálja V. Gyula munkáját. Nem tudott a konkrét ügyekről sem. A püspöknek más dolga van, nem tud a gazdasági ügyekkel foglalkozni, mondta Mayer Mihály vallomásában.